Hölgyeim és uraim, ez itt az Artisan, ladies and gentlemen, this is Artisan. Hogy vagy x-edik adása, majd beírom, hogy hanyas szám. Magyarul fogom csinálni ezt az epizódot, méghozzá valakiről, akit igencsak megkedveltem az elmúlt pár évben. A politikai világban 3 évig a Daily Wire médiacégnek vitt egy show-t. Brett Cooper, fiatal, 23 éves amerikai hölgy. Rettentő jó rálátása van a dolgokra, igazából katolikus threadwife fok is nyugodtan nézhetik. Viccet félretéve ott hagyta a Daily Wire-t, és ebből lett az elmúlt 2-3 hónapban egy kis kalamajka. A főnök sem igazából úgy nyilatkozik. Volt show-ja romokban hever, ő pedig eltűnt 3 hónapra. Volt, hogy ez a csatorna, amit rögtön utolsó műsora után ajánlott, ez semmi videóval nem rendelkezett, ez most megváltozott tegnap óta, és van egy trélerünk, amit meg szeretnék veletek nézetni. Miért beszélek én a Brett Cooperről itt Magyarországon? Azért, mert kerestem, kutattam, fűt-fát megnéztem, egyetlen egy olyan embert nem találok Magyarországon, aki a sarkába érne Brett Coopernek ilyen szinten. És remélem, hogy létezik, és remélem, hogy van. Ha van, akkor keressen meg. Nem feltétlenül szükséges, de hogyha van magyar Brett Cooper, akkor sok sikert kívánok neked. Légy szíves, hogyha gondolkozol valami ilyesmin, és nem ismered a Brett Coopert, akkor légy szíves, nézd át, hogy mit csinál. Rohadt jó a formátum, nagyon jól beszél, rögtön kapcsol, és a szívével, meg a lelkével beszél dolgokról, amit mi emberek normálisnak tartanánk, az olyan dolgokat, nagyon szépen felmutatja, hogy mi lenne a morális dolog, mi lenne a keresztény dolog. Akármennyire is nem tetszik, míg a keresztény oldalról nézzük ezt is, valahogy meg kell oldani ezeket a modern dolgokat, mint keresztény katolikus ember. 23 éves Brett, elvették feleségül, tehát házas ember, és az első gyermekét várja. Azt hiszem 27. hétben lehet most, viszont a sok kavarás miatt megjelent ez a trailer, úgyhogy szeretném, hogyha ti ezt most meghallgatnátok, és majd beszélek róla egy picit. After weeks of speculation, Brett Cooper has left. Well, it looks like the rumors were true. Brett Cooper's departure has caused quite a stir. The internet is absolutely melting down. Brett Cooper did, in fact, announce her exit. Brett Cooper announces she is leaving the Daily Wire. Brett Cooper is officially leaving the Daily Wire. Now she is walking away. Brett Cooper has left. She is gonzo. Brett Cooper says, I'm out of here. Now Brett Cooper has nearly 500,000 subscribers without a single video yet. She already has a channel. There's now at 500,000 subs. If you look at her numbers, Brett Cooper is popping off. She has one of the fastest growing YouTube channels. But now. what's the end all be all for Brett Cooper? The big question on a lot of our minds is what is she going to do next? You desired can be won. It exists, it is real, it is possible, it's yours. Smooth and heartfelt. But to win it requires your total dedication and a total break with the world of your past. Fight for the value of your person. Fight for the virtue of your pride. Fight with the radiant certainty and the absolute rectitude of knowing that yours is the morality of life and that yours is the battle for any achievement, any valor, any grandeur, any goodness, any joy that has ever existed on this earth. Are you ready, Brett? Fantastic.
fantastic. I'm ready. A kommentben fogok hagyni egy linket. Kérlek, iratkozzatok fel, még akkor is, hogyha nem nagyon beszéltek angolul, de szerintem mindenkinek szükséges, hogyha angolt akarsz gyakorolni, egyszerű, jobb az élő szót hallgatni. Nagyon okosan fogalmaz, nagyon jó dolgokról beszél, mint karakter beszélek róla. Főleg az, hogy ugye az epizódok folyamán megismerte az ember, hogy milyen háttérből jött, és nem rózsás háttérből érkezett ide ebbe a politikai kommentátorok világába Brett, de egy nagyon üde színfolt, és igazából minél több ember hallgatja az ő nézőpontjából a dolgokat, annál vidámabb lesz a világ, és annál jobban meg fogjuk tudni érteni a dolgokat, vagy meg fogjátok tudni érteni a dolgokat. Hogy fogalmaz valaki, aki mindent próbál a lehető legdecensebb és tisztább módon átadni, mint magának, mint másoknak. Szóval biztos volt anyagi háttere, illetve kreativitás, a kreatív szabadság lehet, hogy nem volt annyi a Daily Wire-nél. Ugye volt egy olyan pillanat, amikor Hófehérkét, ugye ő színésznő, nem csak politikai kommentátor, nem csak influencer, hanem igazából színésznő lenne, és volt Disney csinál egy Hófehérke filmet, ami rettentően pocsék, mind az előtréler, mind a tréler híg fos, és nem hiszem, hogy sokan megnéznék ugye az a fajta rossz irányba agymosós hollywoodi propaganda, amit megszoktunk Hollywoodtól az elmúlt 10 évben, talán 2013-ban írt alá Obama egy törvénytervezetet, ami addig megtiltotta azt, hogy a médiát politikai agymosásra használják. Ezt 2013-ban Obama csöndben felbontotta ezt a törvényt. Úgyhogy azért van ez az agymenés nektek, hogyha van valami bajod, és úgy gondolod, hogy mert nyugaton csinálják, akkor az normális. Ez nem, abszolút abnormális volt az elmúlt 10 év, és Brett Cooper az a friss szellő, aki nektek utat tud mutatni ebben a hülyeségben. Mert ha nincs ő, illetve egy bizonyos látáspont, ember nem fogja tudni megmondani neked, hogy mi az igazi és mi nem. És én, mint 40 akárhány éves kreatív rendező, író, zenész ember nem feltétlenül fogok tudni egy 10 akárhány éves lányhoz olyan mértékben beszélni, hogy át tudja érezni, hogy én valamelyest tudom, hogy mi a helyzet. Néha jobb, hogyha a fiataloktól hallod ezt, de hogyha egy Justin Bieber volt a kedvenced, és tudnád, hogy mit csináltak vele a háttérben, akkor nem, tehát az megint egy teljes, tehát az a kognitív palota, amit a fejedben építettél azzal az emberrel, össze fog omlani. Nagyon vigyázni kell, hogy mennyire mesterséges az az ember, illetve az az álom, ami neked tetszik, és vagy csöndben, magányosan a fejedben forgatgatod, mint gondolat, vagy a későbbiekben azzá szeretnél válni. Én úgy érzem, hogy ha valaki nem akar híresség lenni, ha valaki nem akar televíziós vagy internetes személyiség lenni, viszont szeretne, most igazából a lányokhoz szólok, szeretne egy olyan kisugárzással rendelkezni, ami vonzó, és ami nem
pacsuli, nem cicomázott, nem mesterséges, és klasszikus, értékes, és egészséges, morális, és lelki alapokon nyugszik, akkor én nagyon szívesen szeretném ajánlani, szívemmel teli ajánlással, sok szív van ebben már, de igazából, mint kislány tekintek Brettre, vagyok már annyira öreg, hogy igazából mi a apai oldalról próbálom nézni ezt a dolgot. Van 2 kislányom, most lesznek 2 évesek, úgyhogy nekem nagyon fontos, hogy egy egészséges női környezetbe tudjanak felnőni. Az anyjuk tökéletesen neveli őket, a megfelelő dinamikákkal, amitől az ő lányai lesznek, meg az én lányaim lesznek. Nagyon, tehát mi rettentően szerencsések vagyunk egymással is, de vannak olyan helyzetek és olyan családok, ahol nem feltétlenül van egy kapaszkodó, hogy nem tudunk egymásra támaszkodni, vagy nincs barát, vagy nincs egy testvér, akitől tudsz valamit kapni. Hogyha más nem néztek az interneten, akkor Brett Coopert érdemes lesz. Na, jó van. Most már tudjátok az én álláspontomat is, hogyha ezt valaki végighallgatta, köszönöm, nem szeretném szaporítani a szót. Linkeket hagyok a feliratban, illetve mindenhol, ahol kell. És igen, ez volt az Artizán, hogy vagy. Én remélem, hogy valamikor, valahol valaki Magyarországon érzi a belében azt a tüzet, hogy a magyar megfelelője lehessen ennek a kisugárzásnak. Én mondom, a lehető legsötétebb időszakokban csinálta ezt a show-t ebben a 3 évben. Emelem a kalapomat, és van létjogosultsága ennek. Szóval, hogyha valaki érzi magában a tüzet Magyarországon, csinálja. Remélem, hogy a lehető legtöbb sikert el fogja tudni érni. Én az Artizánt azért csinálom, mert a lányaimnak akarok egy olyan alapot nyújtani, amibe ez egy integrális rész lesz. Nem most, nem holnap, nem holnap után, nem a feliratkozók számára hajtok. Igazából erkölcsi alapon csinálom azt, amit csinálok, illetve, hogy az ember nem mutatja meg, hogy miből is áll, senki nem fogja tudni, csak egy egyszerű gyalogos vagyok, aki szembe jön. Nem akarok híres lenni, viszont mivel kreatív ember vagyok, szeretnék beavatni másokat is abba, hogy is történik ez az alkotás, hogy demisztifikáljam ezt az egészet. Nagyon sok minden alkotás lehet, és nagyon sok mindenben lehet alkotni, nem feltétlenül csak ebben vagy csak abban, viszont sokkal könnyebben megy az alkotás folyamata, hogyha mint ember is egy egészséges oldalról nézed a dolgokat, illetve biztos vagy abban, hogy viseled magad, és hogy szeretnéd, vagyis hát aktualizáltad azt, hogy amit szerettél volna elérni, az úgy is van, és az vagy, aki vagy, illetve azon az úton jársz, amivé szeretnél válni felnőtt korodban, és nem infantilisként örök gyerek akarsz lenni, hanem a gyerekséget egészséges módon viszed át a felnőtt létedbe, ahogy vigyázol mind a családtagjaidra, mind pedig a saját gyermekeidre a jövőben, nem most. Szóval ez voltam én, ez volt az Artizán, és nézzétek meg, hogy mit is ajánlott a Brett Cooper. Azt hiszem,
a comment section with Brett Cooper még mindig él és virul. A szőke lánynak, Reagannek nagyon sok sikert kívánok, szerintem el lett gáncsolva, neki ne hagyjatok negatív kommenteket, hogyha véletlenül nem Brett Cooper epizódját nyitjátok meg. Nem tehet róla, sajnos ilyen a show business. Nagyon fontos az, hogy az ember hogy nézi át a szerződéseit, mire ír alá, mennyi időre ír alá, és hogyan. Brettnek úgy tűnik, hogy a helyére van csavarva a feje. Tehát egy 3 éves szerződés után nem felelt meg az a csomag, amit ajánlott a Daily Wire, és ezért független lett. És hats off, Brett, így kell csinálni. Na, jó van, túlbeszéltem, kibeszéltem, úgyhogy megyek is. Szép napot kívánok mindenkinek, ez volt az Artisan.